Ügyességi versenyek, bemutatók, kocsikázás, minden a lovak körül forgott azon a gyermeknapon, amelyet szombaton rendeztek meg a Marosparti kempingben. Az eseményt a Makói Szilver Lovasport Egyesület szervezte közel 4 millió forintos pályázati forrásból. Ez a Marosvölgyi Líder által kiírt lovas turisztikai attrakciók és látványosságunknak a szervezése. 2011-ben nyertük ezt a pályázatot, és most sikerül megvalósítanunk. Gyermekügyességi versenyek lesznek egészen kicsiknek, kezdőknek, lesz futószáros kategória, az egész apróknak, fogat, bemutató, kicsi ugróversenyek, de minden csak kicsibe, mert hogy ez a nap a gyerekekről szól. A rendezvény iránt sokan érdeklődtek, hisz a mostani versenyre nem csak Makóról, hanem a környék településeiről is érkeztek versenyzők. A hazaiak most is remekeltek, épp úgy, mint a korábbi megmérettetéseken. A Szilver Lovasport Egyesület az most három kategóriában vannak versenyzői. Vannak a fogat kategóriában, ott megyei szinten, C-kategóriás szinten versenyzünk, ugróba országos szinten van versenyzünk, gyerekügyességi versenyeken pedig ezeken a kisebb fordulókon indulunk, és így minősülünk az országos versenyre. A nyár hátra levő része is érdekes programokkal fog telni a Makói Szilver Lovasport Egyesületnél, hiszen heti turnusváltásban szerveznek nyári lovastábort az Egyesület dolgozói.